Sziasztok, az én nevem Melinda, és ma egy haul videóval készültem nektek, vagyis egy Back to School 2 haul videó. Megtalálhattok engem a Twitteren, ami a nevem Melinda frizurai, mert románul írtam, és nem tettem még kezetet, bocsánat, frizurai. Ott megtalálhatok tweet, like, fogok tenni ki képeket a ruhákról is, és kezdhetjük a hault. Summer. Az első ruha így néz ki, egy ilyen Good Luck Love ruha, egy sima ruha, hétköznapi, hétvégéi szobát, itt van egy ilyen kis egyszerű izéje, és ezt a Girl Emma-ból a 185 cm-es kb. Vagy 19 lej volt kb. Ez. Következő egy rövid gatya, nagyon szép, és nekem nagyon tetszik. Szép kis darab, kockás, most belebolondultam ebbe a kockás vazomba. Ez a krisztálból vettem, nálunk van egy ilyen minden krisztál. Ez volt 12, ilyen kínai üzlet. Ezt vettem a H&M-ből, mikor megláttam, így néztem. Ezt muszáj megvennem, anya. Anya majd mentünk csak szépen a sorok közt, és megvettem ezt a eszméletlenül szép csikkés bluzzot, és nagyon megtetszett. Mentünk végig a sorok közt, csak anya, ezt meg kell vennem. És megvette nekem, úgyhogy nagyon szép kis darab. Itt, amit látjátok, ilyen csikkés, és alól még van egy ilyen kis szálja, ilyen ruhaféle darab. Van még egy ilyen csikkésem, ez a Setti Cup 14-es méret, de ne jegyetek meg, ez nem nagy, hanem csak ez ilyen hosszú. És ezt tulajdonképpen farmerhez jó használni. Nagyon szép kis darab, van hozzá egy bross is. A következő egy picit gyűlötre sikerült, mert nem vasaltam ki, lusta voltam, bocs, most szedtem ki a szekrényből. Az egy ilyen ing, itt van ilyen ing, és itt ilyen nagyon-nagyon sima és vékony anyagból van, úgyhogy ha szélszakadhat, kell ügyelni rá. Ez a... mindjárt megmondom nektek honnan van, ez a New Lion, ez is olyan. Két egyforma darabot vettem, mert nagyon megtetszettek. Nagyon megtetszettek az ilyen kis ezek. Na, most jön még egy H&M-es kis majó. Nekem nagyon tetszik, vannak virágok rajta. Most ez a virágos kockás hozon vagyok. Nagyon megtetszettek ezek a ruhák, és belének bolondultam. Nagyon megtetszettek. Ez a H&M-ből van. Itt írja a hát, mert fordítva van a kamerám, de nem baj. H&M-es, az a lényeg, hogy láttok, és tetszenek a ruhadarabok. Tulajdonképpen ez egy ilyen nyakas, és szép darab. Most jön egy kivágottabb. Ilyen. Ez tulajdonképpen azt írja rajta, hogy
wrestling, és wrestling. Ilyen kivágott kis darabocska, és nagyon szép. Ez is a H&M-ből van. Ez is a H&M-ből van, amit most említettem újból. Hát egy ilyen darab, nem már senki nem azt mondja, hogy nagyon szexis darab. Nagyon tetszik, és szép. Ilyen pöttyös, imádom a pöttyöket. Most jön egy pöttyös bollero, ami a kedvencem, én csináltam. Ezt rendelésre adtam egy párnak az Instagramon is. Egy ilyen kis cuki darab. A füle ezt talált. Ilyen jó kis nyári darab. Mindenki használhatja nyáron, és főleg a lányok, akik lovagolnak. Szerintem ez szép darab. És kiborobálhatjátok, ti is csináljátok egy ilyet, mert nem nehéz. A következő egy hajdi, vagy valami ilyesmi. Ez egy szép ruha, és egy blúz. Ilyen kivágott része van, hogyha ez majom lenne így. De közben nem se, akkor itt egy kicsit ki van vágva. És ilyen madárkás, virágos darab. A következő egy jéger, egy egyszerű, márokos jéger. Van egy rajta egy csajszik, fogalmam sincs ki az, de mindegy. Itten van ilyen kappa márkájú kis ilyen az öbön, úgymond, ilyen van egy ilyen mintázatú öbje, mintha lenne egy két zsebe, pedig nincs, csak mintázat, és hátul is van, csak nem. A következő még egy majó. Nagyon belebolondultam ebbe a kicsi csillagos szegecsekbe, mik ezek. Ez a Danny Rose-tól van, persze itt is mutassa. A Danny Rose M-es márkájú. Nekem nagyon tetszik, szóval ez így jön így, akkor itt egy kicsit így rátapul, így ahogy van, rátapul, és akkor így jön lefele. Az is szép darab, szinten most jön egy Crystal Nazi. Ez tulajdonképpen nagyon megtetszett, mert van ilyen belsejében ilyen kis virágocskák, aztán ezeket fel lehet hajtani itt is. Itt is más, úgyhogy nem muszáj aggódni értem. Megint szegecek, amiket én szeretek. Hát így tulajdonképpen a Woman Italy, szóval ez Woman Italy, és nagyon bevett darab. Most következnek a két fürdődressz. Az első egy ilyen külön szett, ilyen kis és így rájön így. Ilyen inkább ilyen virág mintája van. Ne nézzétek, mert nincs benne szivacs, csak ilyen egyszerű. És hozzá van egy ilyen kis bugyi. És szép és egyszerű. Én, hogyha meglátok egy fürdődresszet, csak megnézem, ez nagyon király. És elérkeztünk az utolsó fürdődresszhez, amit mindenki szeret, a márkája. Oda vannak érte, jaj, milyen drága, Istenem! Pedig Romániában kaptam az Adidas üzletbe, le volt olcsítva, ilyen, hogy mondjam nektek, a Black Friday. Hát, pöpeckés darab, Adidas, ilyen egyben, és itt hátul ki van vágva, és szép, és szexi. Csak
megláttam, bementem az állításüzletbe, néztem a fürdődresszeket, ez csak 35 lej volt. Úgyhogy nem volt nagyon drága. És nagyon tetszik, és amint említettem nektek, én Romániában élek, Aranyos Egerpegyen egy faluban, tudom, nem vagyok olyan pepecen felöltözve, mindegy. És elérkeztünk a nyaklánc fülbevalók, sminkek, amiket kaptam. Az első egy ilyen avonos nyaklánc, van hozzá egy ilyen medál, még kaptam hozzá egy ilyen, és még van 3 medál, kaptam egy fülbevalót ehhez a medálhoz. Nem kaptam külön medálokhoz, csak ehhez. Akkor lássuk, mit kaptam az Avontól. Az Avontól, mit láttátok, ez már 2 hetes szempillaspirál, és már neki. Szóval fogyásban állok vele. A Spectra Lash. Na, hol vagy? Ja, itt van. Bocsánat. Ilyen Spectra Lash, és ilyen forgatós, hogy milyen hosszú akarjátok legyen a szempillátok. Nekem mindig 3-ason van, leghosszabb. Nekem eléggé kicsik, közepesek a szempilláim, és így hát ez van. Most bemutatok nektek egy Glimstick Avon Red Bic, ilyen szájkihúzó, itt Halloweenre szoktam használni, és így ilyen vámpírvért szoktam keletkeztetni. Kedvenc sorozatom, most kedvenc filmem a Twilight, és mindig Edward vagy Bellára szoktam ötözni. Ilyen, a suliban volt ilyen téma, ki kellett húzni ilyen cetli, és hogy kellett választani cetlit, így be kellett nyúlni a sapkába, és megláttam, hogy mit ír rajta, mit csináltam, komolyan, elég a drámázás. Szóval ez nagyon kellett az Avontól, és meg is kaptam, és elég szuper. Akkor még kaptam az Avontól egy szempillaspirált, ez ilyen Liter LED, nem tudom kimondani. Little Red Dress. Szóval ez is ilyen görgentyűs pont, mint ez. Úgyhogy rokonok is lehetnének. Még ennyi van belőle. Sokat használtam, tudom. Egyszer pont annyi van, mint ebből a szájzéből. És megnézzük, hogy egyforma. De szerintem ebből kevesebb van, persze. Nézzük. A feketéből, de a fekete nem. De igen, a feketéből van több. Ez a fekete, és ez a piros. A fekete. Itt vannak a modellek. Ez a fekete, és ez a piros. És vöröses. Nagyon szép kis darab. Pepec, mind a 2. Mikor megláttam, megnéztem ezt a 2 a csomagban. Nagyon tetszett. Akkor kaptam a Joy-tól Sexy Trendy Style, és ez egy magazinból kaptam, ott magazinhoz mellé. Ez a 12, azt írja 12 címből áll, és nagyon szép. Akkor kaptam egy Garniert, ilyen alapozót, egy ilyen nagy parfümöt,
Ez a Lady Million, ez nagyon drága volt, meg kell mondjam. 1,5 volt, 1,5 millió kb. És még kaptam 3 körömlakkot, a Cairo-tól ezt a Rose árnyalatot 30-as, nagyon szép lakk, a Ruby Rose-tól ezt a feketét, és a Kallostól a 164-es árnyalat, a violett szín. Készítettem nektek egy sminket. Jaj, nem. Megmutatom. Vettem még fülbehalat, ilyen kereket. Meg a szedér. Nagyon megtetszettek. Jaj, igen. És ez a bluszhoz volt, ahhoz a csipkéshez. Csak leszettem, meg akartam mutatni nektek. Ja, és a népszerű órák. Jaj. Annyit keresem ilyen órát, de szerencsére meg tudtam rendelni a neten ilyen kis szép óra. Ilyen mint egy karkötő, csak így összekapcsolod, és megvan. Bevetsz. Hát a ruhás és a sminkes téma majdnem lezárult, még van egy dolgunk. Ez egy sminklemosó, ezt szoktam használni. Most is van egy smink rajtam, azt meg akartam mutatni nektek. Ja igen, és kaptam egy szép karkötőt. Egy ilyen love, azt írja rajta love, és olyan kis gyöngyökből van. Jaj, és még meg kell mutassak egyet nektek, egy nagyon cukit. Béka. Köszönöm, hogy megnéztetek, és találkozunk a harmadik haul videóban. Köszönöm, hogy megnéztetek, like, komment, feliratkozás. És az infoboxban megtaláljátok a Facebookomat és a Twitteremet is. Köszönöm, hogy megnéztetek, és találkozunk a Back to School 3-ban. Sziasztok!